elindulsz ilyen erkölcsre, az első ellenfeled úgy vág földhöz, hogy abban ott maradsz. Nem lehet naívan neki indulni ennek a világnak. Kell tudni, hogy alap probléma. El se indulhatsz, fiam, ha ilyen idióta vagy. Hát akkor el fogod hinni. Hát a miniszterelnök bejelentette lendületben az ország. Tehát ez azért fontos tudni, mert mi itt üdvtörténeti és kozmikus szintekről beszélünk, de ez a hétköznapi életünkben is megjelenik. Itt nem arról van szó, hogy ettől idáig érvényes, és onnantól kezdve nem. Hanem ennek közvetlen vonatkozásai vannak a hétköznapért, és érthetők. Tehát ez azt jelenti, hogy bizony nem indulhat, a fehér ló fia nem indulhat el, ha nem tudja lehúzni a fának a kérgét bizony a földig. Mert naív a szerencsétlen, naív, óriási erőknek a birtokosa, de, hogy mondjam csak, szóval beleengedni egy szennyes, egy mocskos világba, egy anya nem engedheti be, ha legalább ezt az egy szabályt el nem sajátítja. És neki saját erőbel kell. Kapja a tejút energiákat, de neki saját erőbel kell. És ezen mindannyiunkra érvényes. Most azt is kell tudni, hogy nem csak egyénre vonatkoztatják ezeket az évköri sajátosságokat, hanem nemzetekre is. És ez azért nagyon fontos kérdés, mert ez bizony definíciós ügy. Tehát először is olyan réginek kell lenni egy nemzetnek, hogy már kikristályosodjanak a tulajdonságai. Tehát egy nemzet önmagát kinyilvánítja mondjuk 1938-ban, és utána közli, hogy ő 1000 éves múlttal rendelkezik, hát ezen még nevetni se érdemes. Hát semmiféle olyan tulajdonsága nem rajzolódott ki, nem is volt alkalma rá, amelyik bárhová ide besorolhatóvá tenné. Tehát az, hogy én egy népi mondásban fölfedezem, hogy fogadjam be a házamba, azt majd kiver belőle, ez nem évköri sajátosság. Ez egy neveletlenség, vagy nem is tudom, mit mondjak. Tehát egy állati szinten megrekedés. Vagy azt mondom, hogy nyújtsa nekem, vagy nyújtsam a kis ujjam neki, és ő az egész karomat akarja. Ez se állatövi tulajdonság. Ez egy sajnálatos, megtapasztalt tulajdonság. Ez egyiknek sem sajátossága az évkörben. Ez egy elfajulása az emberi minőségnek. Tehát nem tudom, érthető-e, ha egyáltalán egy nemzetet besoroltak, az azt jelenti, hogy ennek nagyon komoly, nagy múltja kell legyen, amelyen belül mindvégig azonos maradt lényegileg önmagával. Tehát lehet jellemezni ugyanazzal a tulajdonsággal, amivel mondjuk 2000 évvel ezelőtt, vagy 5000 évvel ezelőtt. Na most nem tudom, mennyire közismert, elvileg minden óvodásnak kéne tudni, hogy bennünket, mióta egyáltalán magyarra foglalkoznak ilyen szempontból. Hova soroltak, vagy soha máshova? Hova? Nyilashoz. Na most akkor ki a fehér ló fia? Hát nem biztos, hogy mindenki ezt mondaná a jelenlévők közül, de én az vagyok. Nem kötelező ugyanis, még fölismerni se kötelező. Nem, hogy elvállalni, ne felejtsük, ez nagyon kemény vállalásám. Tehát magyarnak lenni ma, ez a legnehezebb tehertételek közé tartozik a világban. Ezt igazán nem lehet kötelezővé tenni, viszont ha valaki vállalja, az vállalja a vele járó tehertételeket is. Tehát mindesetre fehér ló fia úgy indul el, hogy minden magyar gyerek, ha hallja, nyugodtan saját sorsának érezheti. És a nagypapa nem fogja azt mondani, ne, ez nem arról van szó, a gyereki velem az istálban, látod, az a fehér, látod, na annak a fia, tudod? És addig szoptat, hát ez egy ilyen ló, 7 évig szoptat. Tehát ez, hogy érthető legyen, itt egészen nyilvánvaló dolgokról van szó, csak mi felejtettük, pontosabban nem jó, így elfelejtették velünk módszeresen. Tehát minden esetre itt most én elindulok. Aki akar, jön velem, aki nem akar, nyugodtan lemaradhat. Lehet így ilyen, tudom én minek nevezik ezt, ilyen játékokat játszani. Ugye ez a torpedózni. Mi ezt csináltuk, ha unalmas volt az előadás. Tehát minden esetre elindul fehér ló fia. Elindul odáig, hogy már bemehet az erdőbe. Na most, mit jelent bemenni az erdőbe? Hát ezzel Szántai Lajos szokott foglalkozni az előadásain aránylag gyakran, mert hiszen gyakran kerül elő ez a formula. A népmeseinkben szinte minden hősnek be kell menni az erdőbe. Mi szoktuk azt mondani, szintén van egy ilyen mondás, nem látja a fától az erdőt. Na most a nagyobb gond, és a mesékben ez a gond fogalmazódik meg, hogy nem látja az erdőtől a fát.
Tehát az erdő az a strukturálatlan egység, ahol elvileg minden fa egyenértékű, tehát ahol csak a számosság az, ami megnyilvánul. Akkor erdő. Abban a pillanatban, ha bármelyik fa egyéni sajátosságával tűnik ki, már nem erdőről beszélek, hanem fáról. Most az a baj, nekünk az egyik felét megtanítják ennek a mondásnak, de a másik felét nem. Pedig jelenleg az a nagyobb veszély, hogy én feloldódom egy tömegben, például úgy, hogy van jelenleg 25, azaz 25 munkahelyem. Érthető? Nem emberről beszélünk, munkahelyről. Ez azt jelenti, hogy nagyon magas politikai nyelven fogalmazva, tök mindegy kitölti be. Érthető? Egy számról van szó. 25 munkahely. Már veregetem a vállam, mint politikus, ennyit teremtettem. Óriási haladás. De senki nem beszél emberről. Csak munkahelyről. Ez az erdő. Bemegyünk az erdőbe. Na most mi egy olyan korszakba születtünk, amelyik Jézus születésétől kezdve a halak világ korszaka. Halak innen idáig tart, precesszióban, tehát a nagy évben mi hátrálva megyünk be, itt születik Jézus, és mi végig itt vagyunk. Na most ezzel szemben viszont a szűz van, tehát testi mi voltában minden halak béli tulajdonság szűz jellegűvé lesz. Szűz pedig mit csinál? Analizál. Őt nem érdekli, hogy analizálás közben mondjuk a beteg meghal. Ő földarabolja minden esetre. Utána megpróbálja összerakni, kicsit durcásan veszi tudomás, hogy nem mozog újra, de leírja ezek szerint. Földaraboltam, utána megkíséreltem összerakni, nem állt össze, és ebből egy tapasztalati tényt von le. Nem érdekli, hogy belehalt valaki. Tehát a szűznek ez a végletes felosztó-beosztó tulajdonsága, ez jelenleg domináns a világban. Senki nem beszél emberről. Munkahelyről beszél, ilyen helyről, hogy mondjam, tanulmányi helyről, tehát tudom én az egyetemeken férő helyről beszél, tehát teljesen közömbös számára, hogy ezt most ki fogja betölteni. Számosságokban. Na most ez az erdő. Azzal, hogy mi ide születtünk ebbe a korszakban, bementünk az erdőbe. Azt a tulajdonságot, amelyet mint magyar születésemkor elindítottam, azt egy rá merőleges tengelyben kell érvényesítenem. Ez az elképzelhető legrosszabb helyzet. Miért? Azért, mert ha azt akarom, hogy valakit a saját útjáról legnagyobb mértékben kitérítsek, akkor arra milyen irányból kell ráfutnom? Merőlegesen, természetesen. Tehát ez azt jelenti, hogy ha én elindulok ebben az útvonalban, közben a kor, amelybe beleszülettem, egy ilyen irányt rendszeresít, az most nekem, mint magyarnak jó vagy rossz? Az elképzelhető legrosszabb. Tehát ez az a világ hónap, amelyben magyarnak lenni nem dzsembori. Az elképzelhető legrosszabb. És ennek csak karikatúra-szerű megnyilvánulása az, hogy ha magyar valami világra szólott föltalál, sohasem magyar zászló alatt teszik közzé. Másik oldalról, ha valamit magyar zászló alatt tesznek közzé, és mondjuk díjazzák Nobel-díjat, biztosak lehetünk benne, hogy az nem magyar. Tehát mind a két oldalról igaz. Ezek tapasztalati tények, nem pedig vélekedések. Tehát ez vele jár azzal, hogy mi ebbe a világ hónapba születtünk magyarnak, és most ez a világ hónap végjátékát éli. Ilyenkor a legerősebb a halak tendencia szellemi értelemben, vele szemben a szűz tendencia pedig testi értelemben. Mert ezek egymással szemközti évköri egységek, tehát ezeknek a tulajdonságai szorosan összefüggenek egymással. Ha én azt mondom, hogy jelenleg a halak világ hónapjában vagyok, akkor az azt jelenti, hogy ebben a világ hónapban a halak csillagképben látnám delelőben a napot a tavaszi napi egyenlőségkor. Vagy éppen, mert ott ugyanazt jelenti, a fölkelő napot abból a csillagképből látom fölkelni. Tehát azt még ellenőrizni is tudom. Tehát ezt a tulajdonságot én a napon keresztül kapom. Ez mit jelent? Azt jelenti, hogy a szellemiségemet fogja determinálni. Ezért fizetnek.
egzisztenciális kérdés. Semmi köze nincs ahhoz, hogy igaznak ismerem föl, vagy hazugnak. Tehát minden esetre abban a pillanatban, hogy ja, ez olaj, ja, bocsánat, az más, akkor már megfontolás tárgyává tesszük. És ha átvehetem olasz csomagolás, az már esetleg már az akadémián is valamilyen elismerésre számíthat. Mert akkor már az olasz találmány. Tehát minden esetre elindul fehér lovunk, illetve az ő fia, és akkor kikkel találkozik. Nyilvánvalóan megpróbáltatások sorozata, de már látom, kinek szól ez a történet. Nekem szól, nekem. Ebben a világ hónapban milyen megpróbáltatásokon kell átesned, melyek lesznek azok, amit vigyázz, mert fehér ló fia is bukott. Nehogy már te is ugyanabban a csapdába essél bele, te is bukni fogsz. És hogy tudod majd a bukást jóvá tenni? Tehát úgy mondhatnánk, és teljes joggal szoktuk is mondani, hozzáteszem, hogy beavatási útvonal. De beavatási útvonal, ez csak nekünk. Ezzel már nem tud mit kezdeni valaki, aki mondjuk a fekete jú, tehát a fekete bárány fia. Ilyen mesénk is van, ez a Jufi Jankó. Honnan indul Jufi Jankó? Itt azt kell tudni, hogy a kost keleten nem kosnak nevezik, tehát nem a junak a hímje, hanem kutyának nevezik. Éppen ezért a baknak lehet a jelölő állata keleten kecske is, de jú is lehet. Tehát Jufi Jankó egyértelműen a bakból indul. Egy darabig hasonlítani fog az útvonala fehér ló fiájéhoz, mert hiszen mellőle indul, egy jeggyel indul csak odébb. Na de mecsoda különbség, ha valaki a félig nyúzott bakkecske tulajdonságaival indul az útjára, vagy ha a fehér ló tulajdonságaival. Teljesen más. Egészen más a történet folytatása. Tehát itt nagyon vigyázni kell, mert vannak mozzanatok, amelyek persze hasonlítanak a két mesében, tehát teljesen más a végkifejlet, és más kép is zajlik a történet. Tehát az ember összeturmixolja, például Jankovics Marcelnek a Fehér Ló fia című rajzfilmje kozmikus viharokat kavartott. Úgy sírtak a gyerekek, de üvöltve a díszbemutatón, hogy azt ne tudják meg. Tehát ez egy rendkívül könnyelmű lépés volt, egyszerűen összeturmixolta a fehér ló fiát a Jufi Jankóval. Tulajdonképpen nem is a fehér ló fia történetet, hanem a Jufi Jankó történetét filmesítette meg. És ebből tényleg nagyon kemény viharok kavaródtak. Nem lehet mesei helyzeteket összekeverni. Nem ugyanaz az útja a Jufi Jankónak, mint fehér ló fiának. Mások a megpróbáltatások, és ha én a kettőt összezavarom, akkor kiderül, hogy az egyiknek se lesz jó út. Senki sem ismer rá a saját útjára ebben. Minden esetre az első úton kivel fog majd találkozni, bement tehát az erdőbe, azt jelenti, hogy bejött a mi korunkban. Ebben kell majd megtalálnia mindenféle megpróbáltatásra a megoldást. Ki lesz az első ellenfele? Most szépen gyorsan menjünk végig rajta. Fanyűvő. Na most itt milyen tulajdonsággal találkozik? A fa nyűvés az azt jelenti, hogy nincs már élő világ, nincs növényzet. Itt vagyunk mi a bak pontján az évkörben, nincs növény, csak kő van. Következő kő morzsoló jelenik meg. Ez a következő tulajdonság, amikor már ezt az anyaggá tömörödött világot, ezt leporlasztja. Ez meg a vízöntő tulajdonság. És mit csinál a harmadik, amikor a vasat gyúrni kezdi. Tehát azt jelenti, hogy a vizes elemmel telíti az addig porított anyagi világot. Na most ez meg milyen tulajdonság? Tipikusan a halak tulajdonsága. Tehát azt jelenti, hogy az első menetben rögtön ezeken a tulajdonságokon kell átmenni.